Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit a Kertész Levendulász következő videójában. Ahogy a beharangozó videóban ígértem, ültetési kísérletet fogunk elvégezni holdnaptár alapján. Mi is ez a holdnaptár? Pár gondolatban szeretnék erről beszélni. Nem szeretnék sokat mondani a holdnaptárnak a jelentőségéről, meg a kialakulása, hogy hogyan kezdték ezt el használni. Mindenki ennek utána tud nézni, interneten rengeteg cikk van róla. A lényeg a holdnaptár alkalmazásának a következő, hogy a hold, ár, apály jelenséget használják itt is ki a kertészetben, és úgy tartják, hogy a vizeket, ahogy vonzza a hold, tehát ahogy az árapály jelenség is kialakul, így ez a növényekben lévő vízre is hatással van, tehát ott is áramlási különbségek vannak. Van, amikor a növény csúcsa felé indul el a vízáramlás, van, amikor a növény gyökérzete felé van nagyobb vízáramlás, és ezekből alakultak ki ilyen különböző ültetési, vetési irányvetések az alapján, hogy hogy mikor jobb egy növényt elvetni, elültetni, annak mikor lesz jobb a termés, azt mikor jó szüretelni, ezt holdnaptár alapján állapították meg. Erre szeretnék csinálni egy kísérletet, hogy ez mennyire működhet. Pár gondolatban továbbiakban a holdnaptárról. Természetesen a holdnaptár nem csak a kertészetben, mint kertészeti holdnaptár ismert, a hold mozgásaira alapuló különböző hiedelmek, különböző kutatásokkal is alátámasztott dolgok, például a foghúzástól kezdve a hajvágásig, a gyermekvállalásnál, a gyermek nemének a meghatározásáig mindenre próbálták ráhúzni. Hát ezzel kapcsolatos kísérleteket most nem fogunk végezni, de mindenféleképpen a ültetési kísérletet, ami kertészeti holdnaptárra jellemző, ezt el fogjuk végezni. Hogyan is gondoltam én ezt elvégezni? Először is fogtam a idei 2025-ös kertészeti holdnaptárt, és kiválasztottam 6 napot, február 18, 19 és 20-át. A 18, 19 és 20-a az magvetésre alkalmas napként van meghatározva a holdnaptárra, valamint kiválasztottam az ezt következő 21-ét, 22-ét és 23-át, tehát február hónapot. A 21 és 22-énél ott se magvetés, se ültetést nem ajánl a holdnaptár. A 23-ánál magvetést nem, de ültetni azt lehet növényeket. Na most ezt a 6 napot fogjuk górcső alá venni, méghozzá olyan módon, hogy minden nap 2 darab cserében ültetek el magokat, és ezeket fogjuk 10-15 napig, vagy ahogy majd kikelnek figyelni. Erről fogok készíteni egy táblázatot, és majd arra fog beszámolni. Tehát ő az első nap, 18-án ültettem el 2 cserepet, ő a második nap, 19-én ültettem el 2 cserepet, és akkor most fogjuk a 20-ait elültetni, ezt majd mindjárt meg is fogjuk nézni, hogy ezt hogyan. Tehát az ültetési kísérletet a következőképpen képzelem el, tehát a 18-as az már itt van, a 18-ai, 19-ai itt van, és akkor következnek a 20-ai 2 ültetés, ezt is ráírom a 20-as számot a cserepekre. Virágföld és termő homok keveréke van a virágcserébe, az összesbe, azok egyszerre kerültek bekeverésre, valamint a magkeverék a következőképpen került összeállításra. Ez rózs és árpa magok vannak összekeverve, nemes egyszerűséggel. Ezt vegyesen beleszórom a cserébe, és körülbelül 1 cm vastagságon ezt a ide készített termőfölddel betakarom. És a takarást követően pedig
minimálisan öntözésre kerül, tehát éppen, hogy csak nyírkosan legyen tartva a földje. Ha már itt vagyok, akkor a napi öntözését megejtem a többinek is. Ezek naponta egyszer kb. Azonos vízmennyiséggel vannak mindannyian megöntözve, és gyakorlatilag fogjuk várni, hogy kikeljenek, és akkor még 3 cserép kerül elültetésre, ugye a 21., 22. és 23. terveim szerint kb. 10-15 napig fogom figyelni a növekedésüket, táblázatba kiértékelem, és akkor jelentkezni fogok a végén, hogy hogyan sikerült az ültetés. És ne felejtsen feliratkozni a csatornámra. Köszönöm szépen, a Kertész Levendulász voltam.